Tájékoztató hangzott el a beledi civil szervezetek tevékenységéről a testületülésen. A tanácskozásra a városban működő civil szervezetek vezetői közül csak néhányan jöttek el, akik felszólalásaikban beszámoltak a szervezetek működéséről, illetve céljaikról beszéltek. Köszöntöm újulag a Delta Testépítő Klub, jól mondom a nevet, vezetőjét, Őri Jenő urat. Mondhatom azt, hogy az egyik legnagyobb civil szervezet bennem, még egyszer szeretettel köszöntelek, és akkor megnyitnám ezt a napirendi pontot. A pénzügybizottság nem tárgyalta, viszont a beszámolók nagy részt megérkeztek, ahogy már az imént is fogalmaztam. Az udvariasság úgy kívánja, hogy kezdjük a jellemzővel. Tehát örülök, hogy elfogadta a meghívásunkat, és talán azzal kezdeném, hogy a kiegészítésedre, illetve bocsánat, a beszámolnom felül azért átadnám a szót, hogy netán kiegészítés, vagy egyáltalán olyan néhány fontos dolgot, amit a lakosság számára is fontosnak tart, azt ismertetni a klub tavalyi működéséről. Azért mondom, hogy tavalyi, mert igazából az évente van, tehát nem az egész klubról, hanem tényleg röviden összefoglalva a tavalyi év eseményeit, vagy esetleg ha van olyan, ami említése mérő, természetesen azt is örömmel hallgatjuk. Részedről köszönöm szépen, akkor átadnám a szót. Köszönöm szépen a lehetőséget. Tisztelettel köszöntök mindenkit, és örülök, hogy itt lehetek. Egy kis hiányérzetem van, mert egyedül vagyok. Úgy tudom, hogy sokkal több civil szervezet van, és hát gondolom a testületről, ami képvisel egy-két sportágat, vagy egy-két olyan dolgot, de mert azért ilyen esetben úgy gondolom, hogy illene megjelenni, és szeretném én is hallani azt, hogy mit tevékenykedtek mondjuk 2017 évben. Én a beszámolomban röviden leírtam és vázoltam a tavalyi tevékenységünket, annyival egészíteném ki, de gondolom ezt mindenki tudja, hogy valóban, ahogy polgármester úr felvázolta, talán az egyik legrégibb civil szervezet vagyunk. 1994-ben alakultunk azzal a szándékkal, céllal, hogy beletve egy olyan sportágat is létrehozzunk, egy olyan mozgásformát, ami nem is a versenysportra gondoltunk először, hanem a településünk és a környékbeli települései fiataljait, idősebbjeit, bárki, embert, aki más jellegű sporttal szeretne foglalkozni, és az egészségével is egy kicsit lecsaljuk, és próbáljunk foglalkozni velük. Én úgy gondolom, hogy ez sikeres volt. A testépítés a legelején, amikor elindultunk, hát elég furcsa, különös csapatnak neveztek bennünket, sokan nem tudták, miről van szó, szerintem még máig sem. De azért hála az égnek működünk, és nagyon keményen dolgozunk. A beszámolóban leírtam, hogy tavaly mennyi versenyen voltunk, hol jelentünk meg. Ahol megjelenünk, felkészülten megyünk mindig. Sajnos nem mindenki beledi a csapatból, ugye? De ők is beledi színekben versenyeznek és dolgoznak. Ezt most mindenki úgy értse, hogy a legfelső szinten vagyunk az erőemelésben, és ez egy nagyon jó dolog, hogy egy kis városnak a címerét képviselni. Tavaly ahány versenyen voltunk, első helyezést mindig hoztunk, országos első helyezést. Második helyezést leírtam pontosan, hogy milyen eredményeket értünk el. Felsoroltam a neveket is, ezek a srácok valóban munka mellett és tanulás mellett készülnek kőkeményen, de amennyire csak lehet eredményesen. A klubunkban jelenleg, hát változó a létszám. Úgy általában 50 körül fő lejár folyamatosan, népszerűek vagyunk. Van egy olyan időszak, amikor télen nem igen szeretünk jönni, mert akkor nem kell jól kinézni. Aztán, amikor jön a tavasz nyár, azért mégiscsak egy kicsit kiüljük magunkat, de ez jó. De vannak állandó tagjaink, akik valóban úgy gondolják, hogy igenis ezt érdemes tenni. Foglalkozunk a klubban a járó emberekkel. Tehát a versenyzők azok egyértelmű, hogy tudják mit kell csinálni, szakszerűen teszik a dolgunkat. Az a jó, hogy minél több embert le tudunk olyan csalni, aki még soha nem foglalkozott ezzel a formás sporttal, vagy formális sporttal. Ugyanis itt nem csak arról van szó, hogy az izókatot neveljük, hanem arról is beszélgetünk, hogy hogy érkezzünk a munka mellett, hogy pihenjünk, hogy figyeljünk oda a szervezetünkre, a testünkre. Ez nem egy utolsó dolog. És inkább azt mondom, hogy a súlyt emelem meg, mint a gyógyszert.
Tehát, hogy ennek ez a lényege, és már akkor nyertünk, hogyha valóban egészségesen jövünk ki, és újra jövünk vissza a terembe, és azért kicsit talán fegyelmezettebbek is vagyunk, mert odafigyelünk minden apró részletre. A másik meg az, hogy én szeretem, ha a fiatalok is lejönnek. Ugyanis a lehetőségek tárháza nem mindig a legnagyobb, és azért nem tudják, hol töltsék az idejüket. Én annak is örülök, hogyha egy héten háromszor, négyszer lejön másfél-két órára a fiatal, és itt jól érzi magát. Nem akarok szakmáskodni, de szakmámnál fogva is én többre értékelem, mint azt, hogy nálunk töltse a szabad idejét, és még talán oda is figyel a testére, és a szervezetére, az egészségére, hát mintsem, hogy azt, hogy alkoholfogyasszon, cigarettázzon, másról nem is beszélve. Tehát én úgy gondolom, hogy ez azért pozitív irányba vezet mindig, és jó irányba. Versenyekkel megjelenünk, ki szeretném emelni, hogy kőkemény vada ellenőrzés van, mondjuk a doping ellenőrzés. Az első három helyzetet automatikusan viszik, meg még több helyzetet. Tehát nem tudjuk azt, hogy kit visznek el ellenőrzésre, és még soha nem voltunk bele. Tehát ez is azt jelenti, hogy nagyon is odafigyelünk, és erre nagyon kényesek vagyunk, és tisztán dolgozunk. Ez a lényeg. Akik lejárnak, én bizony tavaly a képviselő testületi tagok tiszteletdíjából felajánlott összeg 212 ezer forint volt. Ezt nagyon szépen megköszönjük azon képviselőtől, akik gondoltak ránk, és szeretnénk, ha jövő, ezen jövő is megtartanák jó szokásokat. Ha valaki mégis úgy gondolja, hogy még pluszba szeretne minket támogatni, higgyék el, hogy nem rossz helyre megy. Ez 1000%. Azért nekünk is van a kiadásunk, nem is kevés. Mi amennyiből ki kellünk venni. Tavaly például decemberben Békés Csován voltunk versenyezni, hát azt mindenki tudja, hogy hol van, nem itt. És azért komoly költségeket ró ránk, de elmegyünk, mert felkészülünk és szeretnénk jó szerepelni és valóban belgi szereket képviselni. És ez egy nagyon jó érzés, hogy amikor megérkezünk egy versenynek, megjöttek a belgiek megint. Nem jó. Már úgy nem jó, hogy ott vagyunk, mert akkor ellenfél is van. Nem is egy, hanem több. És ez jó érzés, és ezt is csinálunk szívesen. És azt is azért meg kell említenem, hogy ugye ahol mi helységben vagyunk, ezt mi az önkormányzattól úgymond úgy kapjuk, hogy nem kellünk semmilyen bért fizetni, hanem óriási segítség. Ugyanis azért ez is egy komoly kiadást hozna nekünk, de ezzel nem akarunk visszahinni, élni vele és becsülettel viselkedni. Az adott helyünkön kulturáltan rendet tartunk, szerintem onnél se jön panaszlánk, hogy bármi olyan viselkedés lenne, ami átlátotná a munkánkat, hogy bárkint tehát ezt is külön megköszönném, és remélem, hogy még maradhatunk is sokáig, aztán tudunk kultúrák körülmények között dolgozni. Tavaly nem rendeztünk versenyt, ez évben előfordulhat évvégén egy országos szintű versenyt, idehozunk Beledbe, ez még két lépés, akkor azért lehet, hogy folyamodunk valami kis kérelemmel, a verseny támogatásával kapcsolatosan elég se volt probléma, nem elhúzán se lesz. A többit meg megpróbáljuk támogatókon keresztül pótolni. El kell mondanom még annyit, hogy visszatérő támogatóink vannak, ezt az év végét tájékoztatom, mindig elmondom. Ez is azt jelenti, hogy évek óta visszatérő támogatóink vannak, ami azt jelenti, hogy korrekt és becsületes a tevékenységünk, magyarul nem arra megy el az ő támogatású pénzük, vagy bármi, amivel minket segítenek, ami nekem zsebre, vagy bárhol lenne, ezt csak oda használjuk fel, ahova kell. És ez a tisztosság, ez megvan máig, én úgy gondolom, és elsősorban mindenki vissza szívvel odajön hozzánk, és támogatja, volt olyan is, aki már mondjuk, hogy hallottam, hogy mentek versenyre, gyertek nyugodtan, mert megérdemlitek. Ennek körülbelül szeretném, ha minél több lenne, ebből támogatóból, mert azért nem egyszerű nekünk se. Egy versenynek a utazási költsége meg mi egymás nagyon sokba kerül, ugyanúgy minden a futballnál is, ugye több csapatot kell mozgatni, állandóan bocsánat, de nekünk meg 400 kilométerre kell menni, és azért
ezektől a versenyzőktől nem várhatom el azt, hogy reggel hajnali 3-kor indulunk Békés Csabára, mondjuk 10 órára odaérünk, remélem, hogy jó fáradtan, és akkor utána versenyezünk. Én azt gondolom, hogy ezt nem érdemlik meg. Sokkal többet érdemelnek ezért, ezért nekünk szállást kell foglalni. Arra is törekedni kell, hogy nem gagyi szállásra menjünk, hanem azért elfogadhatóan tudjuk pihenni, meg azért ne fájjon semmik, ha megébredünk, meg a kulturált körülmények között tudjunk rákészülni egyébként a versenyre. Nem három csillagos a szállóban menjünk, de meg kell pihenni valahol. Tehát ezek adják a költségeket, de hát valahogy mindig megoldjuk. Természetesen, ha valaki fajánl segítséget, nagyon szívesen veszük, és fogadjuk is. A támogatóinkat minden évben tájékoztatjuk az elmúlt évről, beszámolunk mindenről, sőt, versenyek után azokat a támogatók, hogy kiemelten mellénk állnak, én telefonon felhívom és beszámolok a versenyünkről, milyen eredményt értünk el, még ha 18-ak lettünk, akkor is elmondom neki, nem szégyen, az sem. Tehát így marad meg ez a korrekt kapcsolat, és remélem, hogy folytatódni is fog. Annyit még utoljára, azért beleden, ahol tudunk részt veszünk, megjelenünk, gyermeknapokon általában eljövünk, hogy ezeket megmutatjuk, kérik, hogy csináljuk meg ezt, megcsináljuk, igenis. Testnevelés mellett ez egy más jellegű mozgásformát is tudunk kitalálni nekik. Jól megdolgoztatjuk őket, és jól érzik magukat. Beled napján tavaly részt vettünk, próbáltuk a sportágunkat népszerűsíteni, bemutatni, hogy miről szól ez. És még egy lényeges dolog, én szerintem Beled városában sportolók, igazó sportolók máig kezdettől fogva ingyen bérmentel eljöttnek egyszerre erősíteni, ha úgy gondolják, akadályt nem gördítünk, sőt segítünk. Tehát ebben mi így mondjuk a Beledi sportolóknak tudunk segíteni. Eddig is segítettünk, ezután is maximálisan ott vagyunk mellettük, mert hát szerintem egy irányba behúzni, nem több irányba, minden sportágban nem becsülni kell a másikat, meg az eredményét is, meg az eredménytelenségét is. Ez a sportban legalábbis nálunk így működik. Én megköszönöm a tavalyi évi támogatást, köszönjük az épületet, hogy használhatjuk, aztán is fogjuk, élünk vele, és igenem, hogy a jövőben is pozitív eredmények jönnek le a testépítő klubból. Én büszke vagyok erre a csapatra, jó szerepelnek, de ehhez önök is kellenek, ha kérjük, és szeretnénk is, hogyha mellettük lennek a jövőben. Köszönöm szépen. Esetleg a kérdés van a klub működésével kapcsolatban. Nagyon szívesen válaszol. Köszönöm szépen ennek a kiegészítésedet a beszállóhoz, illetve egy adott ismeretést, ami akár a lakosság számára is fontos, és reméljük, hogy néhány helyen célba is ér, és eléri azt, amit ami mindannyiunk, hogy úgy mondjam, nemes szándéka, és azért is támogatjuk, talán az, többek között azért is támogatjuk, mint amit te is elmondtál, csak ismételni tudom, hogy aki oda jár le, és azt az időt azt tölti, az kétszeresen is, vagy akár többszörösen is hasznos, csak kettőt említek, addig nem más csinál, nem a számítógépes monitorokat nézegeti, akár telefont, akár gépet, nem káros szenvedélynek hódol, hanem egy olyannak, ami mindenképpen hasznos. Azt nem kell hozni, egészségét megőrzik, stb. Stb. Másrészt meg közösségi tevékenység, ami a társadalmi kapcsolatokban is hasznosul. Feri, köszönöm a kérdésre, parancsolj! Ennek a csak egy rövid kérdésre lenne, hogy a klubnak a teljes költségvetés az körülbelül milyen nagy sárgyendű. Melyik írtál egy számot, hogy 512 ezer? Az a támogatás, igen. Az a támogatás, de mennyi az összes bevétel? Tehát nagy sárgyendű. Nagyságában a költségvetésünk nekünk ennek 3-4-szeresen. Bőven millió. Tehát ez az összeget felül. Tehát akkor egy gyenge millió? Igen. Hát ez, nekünk ez is sok. Nekünk ez is sok. Ez is sok. Köszönöm. Van még kérdés? Dénes van? Köszönöm, örülök, hogy eljött. A felsoroltak mellett el kell mondani, hogy tényleg úgy van, hogy részt vesznek a város rendezvényeim. Mondom, hogy mindig ott vannak focizni a Globusnapon például. Tehát még egyszer köszönöm Jánő a deltásoknak. És jegyző felé egy kérdés, amit felvetett a klubvezető úr. Van-e lehetőség arra, hogy a beszámolókat a nagy közönség megismerhesse, tehát az internetre felkerüljenek? Kérem szépen, hogy ez történjen meg, hiszen
A Sportegyesület részéről is 10 éve vagyok már képviselő, de ilyen részletes beszámolót a VSE-től még nem kaptunk. Lehet, hogy az előzményeknek köszönhető, mert az alpolgárstől mosolyog, de köszönöm nekik, hogy igazolták azt az elképzelésemet, hogy micsoda horribilis utazási költségekkel, ahogyan Lőri úr is mondta, kell számolni egy sportegyesületnek, akár Békés Csabára, akár csak a megyébe utaznak, hiszen 8 csapatot mozgatnak a Győr-Sopron megyébe a BSE is, és a kapott költségvetési elszámolásban 80%-a a 6 millió forintnak utazási költségre kerül. Köszönöm szépen! Köszönöm, Dénes! Annyit elve, hogy nem mindig jár egy sofra az agyunk, de ugyanez a gondolatom nekem is volt, amikor a Jenő mondja, hogy sajnos ilyen kevesen vannak, és utána én tovább gondoltam, hogy nem ismerheti meg a lakosság, akár személyes előadás okán, vagy kapcsán a klubokat, illetve a civil szervezeteket. És fölmer bennem, hogy van nekünk egy olyan fül a honlapunkon, hogy civil szervezetek, és ezeket a beszámolókat, akár az éves tevékenységet, és te a pénzügyi résztnél jutott eszedbe, én összességében is azért van általános része is mindenképpen, tehát hogyha lehet, érdemesnek tartom én is, javaslom, hogy tegyük fel, nem tudom, hogy ez kell a testületi határozat, vagy simán akkor ezt így megbeszéljük, és akkor föltöltjük, és akkor ilyen szempontból tényleg a lakosság is részletesen fogja látni, aki kíváncsi rá, mert nyilván most, ahogy ragoztam már, egy klubot megismertünk, egy civil szervezetet megismertünk, valamint a tévén keresztül megismerhetett a lakosság, a többi megmarad a testület birtokával a többi információ, hogyha nem tesszük közkincsé. Tehát egy helyen gondolkodtunk, köszönöm szépen. Van még kérdés a Delta Testépítő Klubbal kapcsolatosan, egyébként a többi civil szervezettel kapcsolatban? Feri, parancsolj! Többivel kapcsolatban csak röviden, mert nem csak a Deltától vannak itt, hanem a Hátas Iska Diák Sport Alapítványtól volnék itt szerénységem. Igaz, hogy csak titkár vagyok, de hát, hogy a nagy közönség is tudja róla, nagyon röviden tényleg. Az Általános Iskola Diákjait Alapítvány tulajdonképpen rendezvényeket nem szervez, csak támogat rendezvényeket. Ugye ez valamikor a Általános Iskola Diák Sportjait Alapítvány volt, ez kibővült. Azzal azért lett ilyen Általános Iskola Diákjait Alapítvány, tehát a kulturális eseményeket is belevettük. Idén, 2017-es évben 1.626.000 forint állt rendelkezésre, amiből 1 millió forint az le van kötve hosszú távra, amiért hatalmas 9.000 forintos kamatot kaptunk 2017-es évben. Bocsánat, 1.300 forintot. A 9.600 az bankköltség. Összesen elköltöttünk 287.000 forintot, ami a diáksportolók utaztatása, diákok jutalmazása, volt az a jó tanuló, jó sportolót, egy könyvjutalmak, mi egymás. Rendezvényeket támogattunk, mint a Beleb napját, a gyereknapot, vagy a Liba napot, és azon kívül volt ez a bizonyos 9.000 forintos bankköltség. Úgyhogy ennyi a tevékenység, mondom, konkrétan nem szervez az az alapítvány, csak aki valamit szervez, és hozzánk fordul, és a belefér a keretbe is, meg egyáltalán a tevékenység körünkbe, akkor támogatjuk. Köszönöm csak ennyit. Köszönöm szépen a beszámolat, és akkor elnézést kérek, hogyha én azt a hibát elkövettem, hogy a személyes jelenlétet egy civil szervezet kapcsán említettem meg, úgy van, tehát van még kettő, aki, és két másik civil szervezet is, és a két olyan személy, aki tulajdonképpen akkor dupla funkcióval, kétféle minőségben van itt jelen, és azt te már mondtad, a jegyző urat kell megemlítenem, akkor alig várja, hogy átvegye a szót, én beszámoljon. Ha eredi tenisz és asztalítész klubról, igen, akkor át is adnám. Köszönöm szépen. Hát én csatlakoznék tényleg a Ferihez abban a témában, hogy mi is nagyon szerény körülmények között gazdálkodunk tényleg. Támogatásunk szinte kizárólag a tagdíjakra, illetőleg az 1%-okra korlátozódik. Korábban voltak szponzoraink, akiktől kaptunk támogatást, illetőleg
hát egy jelentős szponzorunk volt a Takarékszövetkezet, de sajnálatos módon a Takarékszövetkezet beolvadásával, illetve ugye új Takarékszövetkezet jött létre, a Nyugat Takarékszövetkezet, innentől kezdve támogatás, anyagi támogatás megszűnt. Egyetlen támogatunk most a Proverta ZRT, nem pénzzel támogat bennünket, hanem sportszerek vásárlásával. Ez egy nagyon jó dolog, nekünk ez nagyon jó, hiszen ennek köszönhetjük, hogy tényleg tárgyi feltételeink jelentősen javultak, asztali tenisz, asztalokat vettünk, ütőket, sportfelszereléseket, melegítőt, mezeket, úgyhogy mondhatom azt, hogy hát tényleg jelentős javulást értünk el ezen a területen. Az úti költségeket teljes egészében az elnökhelyettesünk finanszírozza, ugyanis a megyei első osztályban szerepelünk. Örömmel mondhatom, hogy az őszi bajnokságban első helyezést értünk el, most is jelenleg első helyen állunk. Sajnos NB3-ba nem léptünk tovább, mert az anyagi lehetőségeink korlátozottak, és abban az esetben, ha tényleg NB3-at választanánk, akkor sokkal messzebb kellene utazni, meg szombaton-vasárnap vannak a meccsek, és hát sajnos ez se a legkedvezőbb lenne számunkra. Ami problémát jelent, az mindenképpen az utánpótlás. Évek óta utánpótlás gondokkal küzdünk, annak ellenére, hogy azt hiszem az asztali tenisz, és a, most már kiegészülve a tenisszel, hiszen a tenisz sportág is hát az asztali teniszhez kapcsolódva, most már asztali tenisz és teniszklubként működünk. Szóval tényleg hát jelentős, hogy mondjam, jelentős javulás következett be tényleg a tárgyi feltételekben a korábbi évekhez viszonyítva. A teniszt még szeretnénk jobban népszerűsíteni. Reméljük, hogy tényleg a várva várt teniszpálya az megvalósul. Az iskolába, ha jól tudom, kézilabda pálya fog épülni, és azonnal a kézilabda pályán, ha nem tévedek, de hát a polgármester megcáfol, ott teniszezési lehetőség is biztosítva lesz, tehát a tornacsarnokon kívül akkor talán ott is lehet teniszezni. És akkor még egy dolgot szeretnék említeni, az idei év legnagyobb eseménye lesz, november 17-én Klampár Tibor asztali tenisz világbajnokot hívjuk meg, a Beled kupával egybekötött bemutató mérkőzésre és élménybeszámolóra. Hát az idősebbek biztos tudják, hogy ki a Klampár Tibor, ugye párosban világbajnokságot nyert Nagoyába jó nyerrel, és ez az egyetlen világbajnoki élmünk hát asztali teniszben, illetőleg olimpián negyedik helyezést ért el a Klampár. Ezt elmondása szerint nagyon fájlalja, hogy elvették tőle a bronzérmet, és lejátszották harmadik, negyedik helyezésért a mérkőzést, azt elveszítette, de korábban is az követő években se játszották már a harmadik helyezésre a meccset, tehát bronzérmet kaphatott volna, de sajnos így negyedik helyzet lett a Klampár Tibor, aki itt van a környéken egyébként, mert Celdömöknek a játékos edzője, úgyhogy nagyon várjuk a Tibit, biztos sok olyan dolgot tud mondani számunkra, ami érdekes, de ennél sokkal fontosabb az, hogy szeretnénk ezt a sportágot, ezt az asztali teniszt népszerűsíteni általa is. Én megmondom őszintén, annak idején, hogy asztali teniszre adtam a fejemet, ezt a Klampár Tibornak köszönhetem, amikor még Pécset tanultam, akkor láttam ott játszani, és egyszerűen lenyűgözött az a fajta játék, amit ő ott produkált, és onnantól kezdtem el foglalkozni mélyebben, és tényleg hát így folyamatosan az asztali tenisszel. De lehet, hogy lesznek még most is olyan személyek, akik majd meg fogják szeretni ezt a sportágot, és bővül a klubunk, mert jelenleg 19-en vagyunk, akik tagok, de akik ezt a sportágot műveljük, azok 7-8-an, és akkor hozzájön a teniszt, ti vagytok 5-6-an, ugye körülbelül 5-6-an, tehát ennyi a taglétszámunk, jó lenne ezt bővíteni, és tényleg népszerűsíteni. Fontos lenne egy ilyen városban már az, hogy tényleg a tenisz, asztali tenisz méltó helyet foglaljon el a sportágok között, mert sportegyesületként működünk, az új civil törvény módosítása
kapcsán muszáj volt sportegyesületként nyilvántartásba venni magunkat, ez bizonyos fokig korlátokat jelent, meg bizonyos pályázatoknál hátrányt jelent, de azt is el kell mondjam a pályázatokkal kapcsolatban, hogy bizony ezek a civil alapos pályázatok, ezek diszkriminatív módon történnek itt az elbírálások, amit nagyon fájdalunk, egyetlen egyszer sem nyert a pályázatunk, nem tudom, hogy tényleg mit vesznek figyelembe itt a pályázatoknál. Most már nem is pályázunk, mert még arra se méltatjuk ezt az alapot, hogy kifizessük a 2000 forint részvételi díjat, mert minden évben fölöslegesen dobtuk ki ezt a pénzt az ablakon. Ezt nagyon sajnáljuk, és ezt nehezményezzük. Ez irányú hát méltatlanság, vagy véleményemnek hangot is adtam, és le is írtam tényleg a döntéshozóknak. Sajnos ez így van. Remélem, hogy a jövőt illetően lesz itt változás, hogy a civil szervezetek hát méltó helyüket elfoglalják a társadalomban, és itt fontos lenne a civil szervezeteknek a még inkább előtérbe helyezése. Úgyhogy röviden ennyit szerettem volna elmondani az asztali tenisz és tenisz klubunkról. Köszönöm szépen, edző úr, mondtad, hogy röviden, miért van, ha hosszan beszélsz, de feltétlenül azt mondom, hogy a szavaid nem haszontalanok, és összevetve, vagy párba állítva a Jenő, tehát a Delta Testépítő Klub tevékenységével és a te tevékenységeddel, mind a két klubnak látszik, hogy olyan lelkes vezetője van, hogy azt kívánom, hogy ezt a lelkesedést őrizzétek meg továbbra is, és talán majdan a sok erőfeszítés végül is majd eljut odáig, amit a Jenő is emlegetett, talán ha most nem is, de korábban én tudom, meg te is emlegettél, hogy azért sarkalatos pont az utánpótlás kérdése minden szervezetnél, ahogy én látom azoknál a civileknél is, akik most éppen nincsenek itt, mert azért nyilván a nem napi kapcsolatban, de gyakori beszélgetést folytatok velük, és látva a tevékenységüket, látva a szerepléseiket, ugyanezt elmondható mindegyikről, hogy talán van a megalakuláskori lelkes kezdő csapat, és nem úgy bővül, nem úgy fiatalodik, ahogy esetlegesen elvárható lenne, és tényleg, amit mondtál, ez egy ilyen események, azok hozzájárulhatnak a népszerűsítéshez, vagy hogy fölkeltsék a figyelmet a esetlegesen érdeklődőkbe. És az érdeklődőkért elsőként, vagy elsősorban az ifjúságot lehet talán megemlíteni, mert ott kellene elültetni a sportnak a szeretetét, magukat. No, köszönöm. Akkor van-e még a civilek kérdése? Zoli, parancsolj. Csak szeretnék hozzászólni, nem akarom ismertetni a Horgász Egyesületnek a beszámolója, ami mindenki elolvasó, hogy elakadja. Csak arra szeretném felhívni figyelmet a város és a környék lakosságának, hogy április 29-én lesz a horgászverseny. Arra én mindenkit nagy tisztelettel meghívok a horgászokat horgászni, a civileket meg sétálni, beszélgetni, egy sört meginni, jól érezni magát. Köszönöm szépen. Azt óvatos voltál, és azt mondtad, hogy sétálni és egy sört meginni, és a halászlevet nem emlegetted. Az ugye évek óta hiányzik a tóparton. Nem, a halászfré volt ilyen kevésszer, és az ember már azt hinné, hogy... Nem már még élni, már nem tudom, hogy az idén lesz. No, ez az. Hát, köszönöm szépen. Hát ugye elsősorban hal kell hozzá, mert aki megfőzze. Megfőzze. A két fontos szempont. És akkor te vagy a harmadik, aki két funkció van itt, mert azért, mint tanként a Horgász Egyesületnek a úgymond tevékenységét azért belső szintről ismered, mondhatom talán. De igazából akkor nem az időt húzva ennyi. Hogy köszönöm az ismertetést a versenyről, és hát természetesen is buzdítok mindenkit, hogy erre is, meg minden civil rendezvényre minél nagyobb számban vegyünk részt, és amennyiben nincs több hozzászólás, azt hiszem, hogy akkor itt akár évvégén is meg szoktam köszönni, ha nem felejtem el, de illik megköszönni a civil szervezetek tevékenységét is, amit a város életében elkövetnek és tesznek mindazokért, akik oda járnak, és ezen túlmenően pedig az egész közösségnek a javításáért, és a közösségi kapcsolatok javításáért, és úgy, ahogy nem csak azok a civilek részesülnek ezeknek a
szervezeteknek az áldásos tevékenységéből, akik pont oda járnak, hanem ahogy Jenő emlegette, széles körrel együttműködnek a társ civil szervezetek különböző rendezvényein való szerepléssel és részvétellel is. Tehát tulajdonképpen itt vannak olyan események és rendezvények, amikor mindenki összefog, adott esetben 2-3-4-5 civil szervezet, hanem is a teljes körül, és együtt lesz kerek az az esemény, amelyet akkor éppen rendezünk. Legyen ez Belednap, legyen ez Pünkösdi Fesztivál, vagy akár egy május 1-e, vagy egyéb ilyen napot emlegethetném, hogyha nem is mennék elnézést, ha valamilyen fontos napot kihagytam. Még talán a Horgász Egyesületről kell elmondani, hogy tehát most imént megköszöntem a civilek elmúlt évi tevékenységét, őket azért hoztam itt külön, mivel új vezetőség van, és azt múltkor volt szerencsén köszönteni itt a testületülésen is, viszont az előző, tehát a tevékenységüket az előző testületnek, előző vezetésnek kell, hogy megköszönjem. Ezután is köszönöm az eddigi munkájukat, és nyilván ők remélem, hogy maradtak, nem tudom, a tevékenységüket, maradtak talán aktív tagok, tagként, nem vezetőként az Egyesületben.